És elindítjuk a felvételt. Ugye már most van ekkora a haj. Így. Beúsam vélem, figyel. Ekkora a haj. Bazd meg, Bálint, te nem vagy normális. Igen. Előfordul. Hát akkor ki fog fokozni a horizontba, ha levágatod a hajadat? Vágatod? Lenyesed? Nem áll jó nekem még a pogózás. Nekem fog fájni, bazd meg. Nekem már fáj. Na már most fáj? Már fáj. Még milyen precíziósan elterveztem az egészet, figyeld, itt gyorsan kifésüljük, amennyire még lehet. Utolsó fésülés. Az a baj, hogy már nem elég vizes. Tehát még vizesen akartam. De akkor faszért nem úgy csinálod akkor. Jó, lesz ez most így. Figyelj, 2 év múlva újból neki futunk. Ja. De azért szerintem elszedhet, hogy hogy basztad el. Azért csinálunk felvételt. Oh. Oké. Nagyjából középen van hátul elválasztva. Kb. Most már igen. Na Dezső, Oké, várjál. na nyírjál bele. Most mindig az a kérdés, hogy mondjuk homlok környéken vágjam, vagy szem előtt. Ebben nem vagyok mi? Ebből bazd meg nem tudom mi lett. Tedd vissza! Nehogy lemaradjanak a lényegről. Na nyerünk Béla! Azért volt jó, mert a tükörben látszod ott a hátul? Tudod? Ah, tényleg! Nem? Nézd aztán, hogy hova kerül. Jó lesz most már. Jó helyen van? Igen. Na várjál, tehát itt homloknál legyen, vagy szem előtt? Itt elől nem mindegy a magasság. Mert ugye már göndör a hajam, tehát föl fog ugrani. Akkor úgy csináljuk. Így, ahogy most Így, van. úgy. Azt mondod, hogy így oké lesz? Igen. Szép, sima, mindenhol kell, ugyanannyian. Vágjad már! Lemerül az elem! Hogy megül le, még nem piros! Már vágja! Mennyi van, vazd meg!